Na, sziasztok! Egy igazi gyöngyszemre bukkantam a Facebookon. Bizony, ilyen is van. Mindenkinek látnia kellene. Nem kell gondolkodnod most ahogy majd ő is itt elmondja, ez a tudományos mémek oldalon van egyébként vagy került ez bemutatásra. Kapcsolódni fog ahhoz is, amit már elmondtam nektek videóba, és kapcsolódni fog ahhoz is, amiről majd szeretnék nektek beszélni egyébként videókban, és ezért akarom ezt bemutatni leginkább ezért, mert nagyon fontos az én mondandóm szempontjából is, amiket el fogok mondani nektek videóban. Na nézzük! Nem fogod elhinni, amit most mondani fogok neked, hogy ezt a tudományos mémek oldal készítette elvileg. Mesélek pár dolgot. Hát ugye végig vicces grafikákkal van, hogy egy kicsit emészhetőbb legyen azoknak is, akiknek egyébként ugye száraz tartalmakra nem elég fogékony az agyuk. Tehát mesélek pár dolgot, és te nem fogod elhinni mindazt, amit mesélek. De ez teljesen rendben van, hiszen milyenek vagyunk, mi emberek. Jó okod van arra, hogy ne tedd. Azonban szeretném, ha figyelnél, függetlenül attól, hogy mit hiszel. Nem érdekel, hogy konzervatív vagy liberális, vagy valahol a kettő között. Nem érdekel, hogy kutyás vagy macskás, vagy tarantulás. Ez egy mese. Mit szóltok? Mesélek nektek, úgyis este van. Nézzük tovább. Pacsirta vagy bagoly, Android vagy iPhone, Coke vagy Pepsi, nem érdekel. Csak az érdekel, hogy olvasd ezt el a végéig. Jó, tegyünk úgy. Jól hangzik? Akkor vágjunk bele. Talán hallottad már, hogy George Washington fogai fából voltak. Hangsúlyozom, tudományos mémek oldal. A fogait még a 20-as éveiben elveszítette, és volt egy fából készült műfogsora. Zavarba ejtő látvány, az alapító atya, főparancsnok és az Amerikai Egyesült Államok első elnöke végig klaffogtatja a fogazatát egy sonkás szendvicsen. Kértek egy falatot? Ugye, itt a kis grafikán. Csak sajna nem igaz. 2005-ben a Baltimore-i Nemzeti Fogászati Múzeum lézeres vizsgálatokat hajtott végre Washington 200 éves fogsorán, és kiderült, hogy az aranyból, ólomból, vízilóagyarból, továbbá ló és szamárfogból készült. Fogsora maga volt a kisállat simogató rémálma. Most, hogy mindezt megtudtad, szeretnék kérdezni tőled valamit. Milyen érzés volt megismerni ezt az új információt George Washington fogairól? Na, gondolkodjatok el rajta, hogy mit éreztetek. Állítottam valamit, bizonyítékot mutattam fel az állításomra, és feltételezem, most elhiszed, amit állítottam. Feltételezem, hogy a hited George Washington műfogsorának összetételéről mindenféle kellemetlenség nélkül megváltozott. Feltételezem, hogy legközelebb, ha valami összejövetelen felmerül Washington fogsora, akkor büszkén fogsz beszámolni erről az újonnan megtudott információról a veled szórakozóknak, ugye? Most egy picit álljunk meg. És nem csak, hogy ha szóba kerül, nyilvánvalóan ez nem kerül szóba, hanem én ettől kicsit tovább mennék. Tehát nyilvánvalóan nem egyszerűen szóba kerülnek ezek a témák, hanem gondoljatok bele, hogy hányan vagyunk úgy akár a munkahelyen, hogy amikor éppen kicsit szünet van, vagy nem tudom, és akkor csevegünk a munkatársainkkal, vagy akár a családtagjainkkal otthon, vagy ilyesmi, akkor bizony egy-egy ilyen összeolvasgatott információt, amit épp olvastunk a Facebookon, vagy itt-ott, vagy amott, vagy ezekben a kereskedelmi médiumokban, láttuk a televízióban, vagy olvastuk az újságban, hányszor van az, hogy ezt így fölvetjük nekik témaként, és elmondjuk, hogy fú, hallottátok, hogy most kiderült George Washington fogsoráról, hogy mégsem hozé. Ugye? Hányszor van ilyen? Gyakorlatilag napi szinten. Ezt mindenki csinálja. És mi történik? Az történik, hogy a másik embernek ez már egy kész tényként kezelt információ lesz, hiszen te elmondtad neki, hogy hát ezt olvastad itt és itt, ebből ő már úgy értékeli, hogy ez egy teljesen természetes módon, ez egy valós információ, fel sem merül benne, hogy nem az. Így van, vagy nem így van? Picit gondolkodjatok el ezen. Hagyok rá időt. Nem gondolkodsz már el rajta, hanem amit így hallasz, arra azt rögtön azt gondolod, hogy persze, hát ez nem is gondolkodsz el rajta, már adod is tovább az információt. Teljesen
úgymond ész nélkül idézőjelbe téve, nem engeded át semmiféle szűrőn, hanem kész tényként kezeled. És adod is tovább. Ez ma jelenleg az emberek közötti, leginkább mondhatni verbális, mert ezért ez a legfontosabb. Amikor az emberek verbálisan egymás közt kommunikálnak, ez talán a legfontosabb, én ezt gondolom. Ez a fontos. Mert összeírkálhat akárki akármit, ha az emberek egymásnak úgy adnák át, hogy gondolkodva, érvelve, elmondva ésszel, hogy esetleg lehet, hogy én azt gondolom erről, hogy azért ez nem feltétlenül van így, attól függetlenül, hogy ezt olvastam, ez nagyon érdekes információ, de én azt gondolom, hogy hát azért ez gyanús, mert hát figyeljetek már ide, meg hát mégiscsak George Washington, meg ezt valószínűleg nem engedték volna, és hát tudjuk George Washingtonról, hogy pont. Ugye? Tehát, hogyha már így engeded át, akkor már egy kételyt ébresztesz a másikban, csak hogy ez őt frusztrálni fogja ez a kételj. Őt frusztrálni fogja, nem szeretik az emberek az ilyen információkat, amin gondolkodni kell, ami kétes, ők a kész tényeket szeretik. Mert abban meg lehet bízni, ahhoz lehet ragaszkodni. Na jó, menjünk tovább. Ő is azt mondja, csodálatos, lépjünk tovább. Mi lenne, azt mondanám, George Washingtonnak volt még egy műfogsora. Mi lenne, azt mondanám, hogy ez nem fából, csontból vagy bármilyen más korábban felsorolt anyagból készült? Mi lenne, ha azt mondanám, hogy ez a fogsor rabszolgák fogaiból készült? Most próbáljuk meg újra. Milyen érzés volt megtudni ezt a tényt George Washingtonról? Valami kis kellemetlenségérzés, amit korábban említettem. Mielőtt tovább mennénk, engedd meg, hogy tisztázzak valamit. Hát ugye ezt azért igen, ezt le kell írni. Nem azért vagyok itt, hogy meggyőzzelek arról, hogy George Washington rossz ember volt. Végigmehetnék minden belinkelt forrásomon, és kiválogathatnám azokat az érveket, amelyek istenítik vagy démonizálják Washingtont. Lefesthetnék egy szörnyeteget, vagy kimagyarázhatnék egy hazafit. Ugye erről is fogok majd beszélni, a média szerepéről, hogy hogyan irányít titeket, hogyan irányítja az embereket, akik nem gondolkodnak, mert a gondolkodó ember nem lehetne, az pontosan tudja, hogy mert nem is néz tévét igazából. Tehát, hogyha esze van, nem néz tévét. Ott kezdődik. Tehát ma már a tévé az most már végképp tényleg ördögtől való, lehet azt mondani. Na, menjünk tovább. Lefesthetnék egy szörnyeteget, vagy kimagyarázhatnék egy hazafit. Ez pontosan így van. De ahogy már elmondtam, ez nem érdekel, nem ez a lényeg. Ez így is van, ugye, ez ki is fog később derülni, meg már eddig is kiderült, tehát bárki számára, hogy ez most itt nem erről szól, de azért azt le kell írni nyilvánvalóan, mert tehát vannak egyes emberek, akik imádnak mindent félremagyarázni, mert hogy ettől ők okosabbnak tűnnek, vagy nem tudom, le kell írnia. A lényeg, hogy egyfajta érzelmi barométert adjak át, ami megmutatja, hogyan érzed magad, amikor új dolgokkal találkozol. Ez nagyon fontos. Bizonyára neked is feltűnt, hogy az első információ George Washington fogairól viszonylag könnyű volt elfogadni. Még fogadni is mernék rá, hogy az első tényt fenntartások nélkül elfogadtad. Ez így van, nem? Tehát így olvasok, milyen érdekes, és nem gondolkodunk el rajta egyáltalán, hogy mekkora hülyeség. Hanem jó, tök jó, hát elfogadjuk. Meg hát tudományos mémek, ugye, hát azért mégiscsak tudományos, tehát bennem van, hogy tudományos. Hát akkor elfogadjuk. Ez tök érdekes, ugye itt ez már a grafikához tartozó szöveg. Ugye ennyit érzel, egyébként ennyit érzel. Tehát ez így teljesen találó. Tényleg, hirtelen nem is gondolkodsz el az egészen, hanem csak annyi, hogy de érdekes, és ez beindít benned valamit. Az, hogy tovább kell adni, hogy mások is hadd tudják ezt meg, mert mekkora jó már, mennyire érdekes már ez. Mindegy, hogy mekkora baromság. Nézzük tovább. Ám amikor elértáltam a második tényt, azonnal leellenőrizted a forrásaimat, és most dühötten azon fáradozol, hogy megalkoss egy jól informált, felháborodott visszavágást, amit vakmerően egy arcpirító Facebook komment formájában fogsz velém továbbítani. Ugye itt a grafikán látszik is, hogy dugsz fel a világnézetedet egyenesen a segedbe, hát ettől még durvábbak is vannak Facebookon, elmondanám. Tehát ezt mindenki tudja, aki Facebookozik. Ugye a második tény az volt, hogy ugye hát ahogy írta az állatsimogató, teljes repertoárját felvonultatta a szájában. Ez megint csak megbotránkozást kelt emberekben.
És ugye rögtön ennek utána kell nézni, mert ez nem létezik. Tehát akkor már elkezded azt mondani, hogy a fa az kit érdekel, az senkit nem érdekel a fa, de az már, hogy állatok fogait teszi ember szájába, hát ennek utána kell nézni, mert ez biztos, hogy ez nem. Jó, ő most itt nyilván egy kicsit sarkít, mert senki nem nézett most nyilván ennyi idő alatt ennek után, meg mit tudom én. Itt nem erről van szó, hanem az érzésekről, a késztetésről, hogy hát nem hát basszus, ez nem létezik. Ennek akkor már, ezt már megnézem, rákeresek, George Washington, Wikipédia, nem tudom. De azért benne van az emberben egy ilyen, hogy hát nem árt, hát ezt meg kell nézni, ezt meg kell nézni, ez nem izé. Jó, tehát ő is azt mondja, hogy és ez rendben is van, ez része mindennek, mármint mindennek az egésznek. Próbáljunk ki még néhányat. Bonaparte Napóleon nem volt alacsony. 168 cm magas volt, magasabb, mint egy átlagos francia férfi abban az időben. Jó, most itt a mémeket hagyjuk. A házi legyek kb. 1 hónapig élnek, és nem 24 órát. Erről egyébként nem adtam, hogy bárki azt mondta, hogy 24 órát. De nyilván ennek van alapja azért, mert valószínűleg terjed a hülyeség mindig. Az emberi test nem robban fel vákuumban, és nem is sor fel, ezt viszont ugye hallottam, ezt a baromságot. Eláljunk az oxigénhiánytól, és aztán meghalunk. De hát ez mi jó helyen lehet látni, könyörgöm. Tehát nem igaz, hogy emberek ennyire tájékozatlanok. Na mindegy, és akkor itt van az érzelmi fázisai, megint egy jó pofa mémen. Ismét, ahogy olvasod ezeket, figyelj arra, hogyan érzed magad. Arra tippelek, hogy ez a néhány infó könnyedén megpuhított. Most nézzünk meg még néhányat, aztán befejeztük. Semmi bizonyíték nincs arra, hogy Jézus Krisztus december 25-én született. És akkor elolvashatjátok a mémet, azt én most nem részletezem. Lehet rajta nevetgélni. A védőoltások nem okoznak autizmust, az egyetlen ezt bizonyító kutatást visszavonták, mert tudatos csalás eredménye. Tessék. A hunok nem a magyarok ősei, mire a magyarok megérkeztek a Kárpát-medencébe, addigra a hunok már régen nem alkottak önálló etnikai közösséget, elkeveredtek más törzsekkel. Na most direkt nem kommentálom. Lépjünk tovább. Mert majd írni fog, tehát amit írni fog, azt kommentálnám én is ide. 1-3-tól hogy érzed magad? Attól függően, hogy miben hiszel, gyanítom, hogy lesz közte olyan, ami ide jutatott, vagyis hát látjátok, kiverte nálad a biztosítékot, úgymond. Végezetül elismerheted, hogy más érzés volt ezeket az állításokat olvasni, mint amit Napóleonról írtunk, vagy a házilegyekről, igaz? De miért? Miért adjuk be a derekunkat olyan könnyen egyes ideáknak, és miért nem halljuk meg másoknak? Mi van? Miért nem hajlunk meg másoknak? Elnézést. Miért vicsorgatjuk a fogainkat, ha olyan tényeket tárnak elénk, amelyek ellenkeznek a nézeteinkkel? Miért van az, hogy nem csak figyelmen kívül hagyjuk a bizonyítékokat, de még jobban beletemetkezünk, és még jobban hiszünk az ellene felhozott érveknek? Miért van az, hogy minél több bizonyítékot tárunk valaki elé, annál kevésbé fog hinni az elképzelésben? Olyan ez, mintha minden visszafelé működne, és ez egészen elmebetegnek hangzik számomra. Kiderült, hogy ennek az elmebetegségnek van egy neve is az idegtudományok területén, backfire effect, visszafelé elsülés. Ez egy jól dokumentált pszichológiai viselkedés. Tehát a tudomány ezt már ismeri. Néhány évvel ezelőtt a Dél-Kaliforniai Egyetem Agyműködés és Kreativitás Intézetében egy kísérlet során a résztvevőket egy emeri készülékbe fektették, ezt követően a politikai meggyőződésükkel ellentétes érveket sorakoztattak fel nekik. Néhány példa. Azokat a törvényeket, amelyek a fegyvertartást szabályozzák, még szigorúbbá kellene tenni. A melegházasságot legálissá kellene tenni. Ahogy a résztvevők elolvasták ezeket az állításokat, az agyuk különféle területeit szkennelték, hogy megállapítsák, hol mutatkozik aktivitás. És a szokásos mém. A kísérlet megállapította, hogy az agynak ugyanaz a területe válaszol a fizikai fenyegetésekre, mint amelyek a szellemi fenyegetésekre is. Ez borzasztó fontos. Az egész az ősidőkből ered. Mindig mindennek az okát ott kell keresni, gyerekek. Ezt már több videómban is elmondtam, és el fogom még 100 videóban mondani, amik ilyen komolyabb témákról szólnak,
hogy egyszerűen mindent ott kell keresni, minden onnan ered, egyáltalán nem vagyunk még annyira magas szellemi és egyáltalán és akár fizikai fejlettségi fokon, mint ahogy gondoljuk. Na, tehát az agynak ezt a részét úgy hívják, hogy amigdala. Ez az elméd érzelmi magja. Azt hiszem volt is egy ilyen című film. Sajnálatos módon, ez szerint biológiai okoknál fogva úgy vagyunk húzalozva, hogy a fenyegető információkra éppen úgy reagáljunk, ahogyan egy ragadozó támadására. Tények és számok, és van nálam, bla bla bla. Mém. Evolúciós szempontból nézve van értelme a dolognak. Hát hogy a fenében? Életben maradási ösztönök része. Ha ősember lennél, és egy másik ősember egy darab sziklát vágna a fejedhez, nem érvelgethetnél logikusan felsorolva az agyonverés melletti és az ellene szóló érveket. Feri irigy Peti szép balangjára, Feri megöli Petit, és elveszi a balangját. Viszlát, Peti! Nézd, Feri, szerintem a lényeg, hogy maradjunk tárgyilagosak a kérdést illetően. Jó, tehát érthető, hogy mire céloz itt mire gondol a költő. A belső meggyőződések olyan hiedelmeket jelentenek, amelyekhez az ember a legjobban ragaszkodik. Hát egyébként, jó, oké, megyünk tovább, ezt is le fogják írni, amire most hirtelen gondoltam, úgyhogy nem mondom. Általában a gyerekkortól alakulnak ki, és egyre összetettebbé válnak az élettapasztalatok által. A belső meggyőződés rugalmatlan, merev és rendkívül érzékeny a változásra. Tessék, egy meggyőződés puha és pépes, az olívabogyó finom. Ez belső meggyőződés kőkemény. Isten teremtette a velociraptorokat. Tehát itt nagyon jó, hogy egyébként a vallást említi, mert a vallás és egyéb ideológiai meggyőződések, azok a legkeményebben berögzültek, azokról meggyőzni olyan szinten nem lehet embereket, vagy olyan szinten szinte lehetetlen a határos. Azért mondom, hogy szinte, mert van rá példa, hogy ez azért mégiscsak megtörténik nagy nehezen, nagyon-nagyon-nagyon ritkán, mint a fehér holló. Olyannyira, hogy ezt példának okáért nem tudom, hogy a mediációt ismeritek-e. Én tanultam mediációt, és mostanában ugye ez viszonylag felkapott dolog, és nagyon sok helyen oktatják. Nem tudom, hogy szakma lett a közben, de szerintem még mindig nem. Van egy vitás dolog, amiben két félnek különbözik az érdeke, és mást gondolnak róla, és a mediátor, aki mediációval foglalkozik, az ember, aki a két félnek az álláspontját, tehát úgy kellene közvetítenie a két fél között, egy 3 résztvevős találkozón, egy megbeszélésen, hogy a két fél utána, tehát hogy ott egy konszenzus szülessen ebben az ügyben a két fél között, magyarul, tehát nem kompromisszum lehetőleg, tehát ne vesztes-vesztes félként jöjjön ki a két fél ebből, hanem győztes félként, győztes szituáció, ezt már biztosan ismeritek, tehát konszenzus szülessen, és jó, a mediációról még majd fogok beszélni egyébként, majd ezt ott fogom taglalni. Most itt amiről beszélni szeretnék, hogy a mediáción az elsők között oktatják, hogyha belső meggyőződésből fakad az ellentét a két fél között, nem vállalhatod el a mediációt. Ez az első. Hát nyilván vannak etikátlan mediátorok, mint hogy minden területen vannak etikátlan emberek, egész egyszerűen nem vállalhatod el, mert nem fogod, tehát tuti biztos lesz benne, hogy sikertelen lesz a mediáció, és azért nem fogadhatsz el pénzt. Ennyire egyszerű a történet. Tehát, meg egyébként is etikátlan, még ha ingyen csinálod is tök etikátlan az, hogyha tudod, hogy eleve sikertelen lesz, mert nem fogsz győzni. Akármelyik fél mondjuk vallásos, és ebben az ügyben ennek szerepe is van, amiben ők mondjuk ellentétesen gondolkodnak, nem vállalhatod el, mert nem fogod tudni meggyőzni, hogy nem a jó Isten tette oda azt a fát, hanem, mert, na, értitek, tehát vágjátok, hogy miről beszélek, de egyébként tök mindegy, mert mondom, a mediációnál majd fogom ezt említeni, ezt azért mondtam el, mert nagyon idevág.
Tehát erről szól a belső meggyőződés. Arról nem tudsz embereket meggyőzni. Tehát próbálj meg egy vallásos embert meggyőzni az ellenkezőről. Lehetséges, mondom, 1 millióból egyet meg tudsz, de nem működőképes dolog. Tehát ideológia, szoktuk úgy is mondani, meg én is nagyon sokszor elő szoktam ezt venni, gyakorlatilag nagyon sokszor megszoktam azt említeni, hogy ideológiákkal nem vitatkozunk. Tehát nem fogok leállni, egy nácival se fogok leállni arról vitatkozni, vagy egy liberálissal se, hogy totál baromság, amit gondol. Bármennyire is az. Vagy én bármennyire is látom, ő a maga kis világában él, belső meggyőződés, nem tudod meggyőzni. Na menjünk tovább, mert nagyon-nagyon jól magyarázatokat fogunk kapni. Majdnem elmondtam azt, hogy megoldást fogunk kapni a végén, de majd mindjárt kiderül, nem akarom lelőni. Menjünk tovább. Amikor azt mondtam neked, hogy Washington műfogsora állatcsontokból készült, az valószínűleg nem sok vizet zavart. Ám amikor azzal álltam elő, tehát ez a második magyarázat volt, az első a fa. Vagyis a második információ az első a fa volt. Ami ugye közölte is, hogy nem igaz. Ám amikor azzal álltam elő, hogy rabszolgafogakból készült, akkor az kellemetlen érzéseket okozhatott néhányatoknak. Nyilván ideológiáktól függően nem mindenkinek. Ennek kulturális okai vannak, a rabszolgaság egy nagyon érzékeny téma, így vagy úgy, teszem hozzá, tehát így vagy úgy, akár annak, aki rabszolgatartó úgymond, és ebben hisz, tehát mondjuk egy délinek, ugye azért érzékeny téma, mert most már frusztrálja az, hogy vannak emberek, akik tesznek ellene, meg akik megmondják neki, hogy öcsém, te büdös bunkó vagy, egy tuskó vagy, ezért, mert te ezt csinálod. Vagy azért, mert te ezt gondolod. És ez frusztrálja. Tehát neki is egy érzékeny téma, rögtön felmegy az agyvize, vagy felforr az agyvize, felmegy a vérnyomása, növekszik a pulzusa. Erről szól ez a történet itt. Jó? Tehát csak kifejtettem. De ugyanakkor biológiai, és ez nagyon jó most, amit megtudunk, de ugyanakkor biológiai okai is vannak az agyadban, az amigdala, biológiai okai is vannak, az agyadban az amigdala harci riadót kiált. Nincs belem félelem, a kardommal végzek vele, blablabla, az új elképzeléssel. Néhányatok világnézete szerint George Washington hős és hazafi. Azzal, hogy egy negatív információt közöltem róla, ugye, azt, hogy rabszolgák csontjaiból készültek a fogai, kihívás elé állítottam a világnézeteteket. Tehát akinek ez az ideológia van a fejében, hogy már pedig George Washington hős és hazafi, annak egy ilyen negatív információ az mindenképpen kihívás, egyelőre még itt tartunk, aztán mindjárt nézzük, hogy mit tesz ezzel az agy. Az agyunk szereti a következetességet, és ez nagyon fontos. Úgy építi fel a világnézetünket, ahogy mi építünk házat. Van alapja, falai, ablakok és keretek, és pontosan tudja, hogyan illik össze ez az egész. Itt látunk erre egy példát, tehát az élettapasztalat mindennek az alapja, teljesen egyértelmű, onnantól kezdve, hogy megszületünk, sőt, tovább megyek már az anyamében. És aztán szépen erre épül minden, a vallás, a család, ez alkotja a ház falát, stb. És a többit látjátok. Hát nyilván van, akinél ez nem pont így alakul, van, akinél más a tető, más a fal, stb. Tehát van, akinél itt mondjuk a tudomány van, bla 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 bla. Kinek mi az első, van, akinek itt a munka, és úgy építkezik. Nem lehet tudni, de maga a séma az nagyon jó. Ezt lássuk be. Tehát valóban ez így néz ki. Az agyunk ez így működik. Na nézzük tovább. Ha egy új rész érkezik, amelyik nem illeszkedik, itt jön ez erre a háznak, akkor az egész ház szétesik. Ez pontosan így történik. Az agyad úgy véd meg, tehát ugye értelmezzük, tehát ez az egész jól felépített, szép, kis biztonságos, külön jó, hogy egyébként házként gondol erre a dologra, vagy házként magyarázza, mert ugye a ház az az otthon, a melege, a biztonság, és ebben a házban mi nagyon jól érezzük magunkat, ebbe a kis komfortzónánkba, és ebben nem hagyjuk, hogy senkinek és semminek, hogy megzavarjon minket. Az agyad úgy véd meg, hogy az ilyen részeket elutasítja. Látjátok? Tehát egész egyszerűen jön egy új vélemény, vagy egy új információ. Az nem igaz, hiszen ellentétes azzal, amit én gondolok, tehát eleve nem lehet igaz, hát ne vicceljünk már, kérem szépen. Hát én már csak tudom, ugye? Ugye, hogy ismerős? Aztán felhúz egy drótkerítést, ugye ez a kerítés téma egyébként is aktuális, bár már most egyre kevésbé, kiás egy vizes árkot, és nem enged be látogatókat. Kész, megvédi ezt a házat azért,
hogy te biztonságban legyél. Mert az agynak ez a feladata, hogy a te szervezetedet fizikailag, mentálisan, minden egyéb tekintetben biztonságban tartsa. Ezért van a backfire effekt, ez a biológiai módja annak, hogy megóvjuk a világképünket. Azonban jusson eszedbe, hogy a világképedet nem az örökké valóságnak építették. Csupán egy olcsó lakás, és idővel a legtöbb része szarrá megy. Ezt nagyon örök, hogy ezt így ilyen szabadszájúan pacekba, mert ez nekem is stílusom, ezt én is írhattam volna. Jó, tehát nagyon jó. Egyrészt erre kellene gondolnunk, másrészt meg arra kellene gondolnunk, lapozzunk vissza. Arra is gondolnunk kéne, hogy ez nem mindenkinél egyforma. Ahogy mondtam, mindenkinél más. Tudomány, munka, Isten tudja, nem kutyás személyiség, hanem macskás személyiség. Mindenkinél más és más. Erre is gondoljunk. Nem csak arra, hogy ezt nem az örökkévalóságnak építették, de nagyon jó ez is, amit ő ír. Nézzük tovább. Nos, mihez kezdjünk ezzel? Lehetnek köztetek olyanok, akik egyetértően bólogattak, és most azt várják, hogy egy sor okos és hasznos tippet vonutassak fel, amelyek segítenek ellensúlyozni a backfire effekt hatását. De a kiábrándító igazság az, hogy nem igazán tudok tanácsot adni. Nincs semmilyen módszerem arra, hogy megváltoztassam a viselkedését 7 milliárd embernek, akik úgy hurcolják magukkal a meggyőződéseiket, mint a kézigránátba csomagolt értékes égkövek lennének. Persze biztos vannak olyan lehetőségek, amelyekkel meg lehet változtatni egy ember gondolkodását, és hatékonyabbak, mint más módszerek, de végül ezek egyike sem elég hatásos. Na most, ha módszerekről beszéljünk, akkor nem, de például okáért mondok egyetlen egy példát, ugye, mert mondtam, hogy nem vitatkozunk ideológiákkal, és úgysem tudod meggyőzni, és nem, és végig erről szólt az egész történet is, de mondok egyetlen példát, volt olyan skinhead, akinek például egy cigányember mentette meg az életét, és onnantól kezdve rájött, hogy mekkora barom volt, és teljesen megváltozott a világnézete ennek a hatására, ennek az élménynek a hatására, a legjobb barátok lettek, és hadd ne soroljam. Tehát van ilyen, hogy volt egy fekete pasi, egy afroamerikai, azt hiszem az USA-ban nyilván, hiszen erről szól a történet, aki a Ku Klux Klannal valahogy összehaverkodott, Isten tudja, ha már, hogy aztán be is lépett, vagy nem tudom, valami ilyesmi, de direkt azért, hogy elbeszéljen tagokat arra, hogy kilépjenek a klánból. Fotók voltak róla, meg ilyenek, tehát, hogy ott van az ember, és ott haverkodnak vele, meg ölelkeznek vele, aztán később már a klán ruha nélkül ugyanazok az emberek, stb. Tehát ez mi az a fejfedő rajtuk, meg ez a fehérlepe idióták. 200 embert beszélt rá, gyerekek. 200 embert, nem tudom hány év alatt, azt hiszem 10 valamennyi, nem tudom pontosan, de, vagy 2 év, nem is tudom, több év alatt 200 valány embert beszélt rá arra, hogy hagyja ott a Ku Klux Klant, és mekkora hülyeség, meg minden, amit csinál. Ám bátor, én, ha jól értelmeztem ott a cikkből, jól vettem ki a szavakból, minthogyha arról szólt volna a történet, hogy tehát ezt azért vallási alapokon tette. Tehát azért úgymond betolt egy másik ideológiát ennek a helyére, illetve, tehát amiben ezek az emberek kapaszkodhattak és biztonságban érezhették magukat, illetve eleve ugye vallási alapokon, tehát ugye eleve a keresztégetés meg a többi dolog is, tehát ez a Ku Klux Klanban is valamiféle vallási alapok vannak, azért erőteljesen megjelennek, ugye itt kifejezetten a keresztény vallásról beszélünk, és hát mindenképpen elemeiben tartalmazza, biztos vagyok benne. Annyira nagyon nem ismerem, mert mi a frásznak néztem volna utána egy csapat idióta baromságainak, de a lényeg az, hogy bizony azért itt megkavart egy kicsit az ideológiákat, és valószínűleg azért is sikerült ez neki, mert ezek az emberek megtudták, tehát kaptak fogódzót a helyet, amit csinálnak. Vagy csináltak, vagy amiben eddig hittek, ahelyett kaptak egy másik hitet, úgymond. És amiben megint csak biztonságban és tudják magukat érezni, és ahhoz is tök jól lehet ragaszkodni, és tök komfortosan érzik tőle magukat. Szóval ez az, ami talán segített ebben neki. Tehát nagyon egyedi eset, ezért is volt tényleg nemzetközi szinten visszhangja a dolognak. Nagyon egyedi az eset, oké. Már ha persze igaz, hát mindent fenntartásokkal kezdeni, de mondom, elég jól volt fotókkal dokumentálva, tehát
nincs okom nem hinni benne, nem tartalmazott olyan hű de nagy elemeket, hogy most úristen, tehát ez mekkora szenzáció. Egész egyszerűen részletesen le volt írva, nem szenzációájász módon, hogy ez hogyan történt, meg mi volt. Úgyhogy nem gondolom, hogy lehetne inni, meg hát miért ne? Tehát van ilyen, de mondom, nem ez az általános, ez nagyon ritka. Na menjünk tovább. Hát ugye ő is írja, hogy egyike sem elég hatásos. Mondom, ugye egy-két kivétel erősíti is a szabályt, tehát ezt lehet mondani. Na menjünk tovább. Ezt igazolja az internet is, ahol bármire lehet forrásként hivatkozni, és amint valakik nem értenek egyet egymással, a helyzet egymást ürülékkel a helyzet egymást ürülékkel haigáló orángutánok szobájává züllik. És hát itt láthatjuk. Anyád barom basszájban nyomorék szar idióta. Hát, és meg ettől is cifrábbak szoktak lenni. Abszolút. Habzást. Bejelölve valaki nem látná. Köszönjük. Remek. Jó. A legtöbb, amit tehetek, hogy elmesélem neked, hogy ez a jelenség létezik, így aztán saját magad is felismerheted az agyadban, amikor működésbe lép. Ami nem könnyű. Az agyad nem képes megkülönböztetni az érzelmi területet a logikáért felelőstől. Lehet erre azt mondani, hogy épp ezek az érzések tesznek bennünket emberré, és a legtöbben egyébként ezt mondják, tehát ezzel védekeznek a legtöbben, hogy hát tulajdonképpen azért nem kell gondolkodni, mert pont ettől vagyunk emberek, tehát azért nem fogok ezen most itt morfondírozni, hanem mert hiszek az érzéseimben, bízom az ösztöneimben, ilyenek, hogy bízom az ösztöneimben, ilyeneket mondanak az emberek, bízok az ösztöneimben. És akkor most nyer értelmet, amikor ezt elmondjuk, hogy ezt szokták mondani emberek, hogy de én erre azt mondanám, hogy ugyanezt tesz bennünket állattá is. Hát könyörgöm, ha bízol az ösztöneidben, akkor nem vagy egyéb, mint egy állat. Mert az állat az, aki az ösztöneire támaszkodik, mert hiszen nem tud másra, mert neki még ugye nagyon fejletlen az esze, úgymond nagyon nehezen kialakult, vagy nagyon kevéssé kialakult a gondolkodása, nagyon kevéssé fejlett, és látjátok itt gyakorlatilag, körülbelül az ösztönök ezek ennyi. Tehát ezek ennyit tudnak. Egyébként rohadt sok ember ezen a szinten él, elmondanám, tehát ennyi. Az ösztönei szintjén. Tehát ha nem gondolkodsz el dolgokon, ha nem engeded át az beérkező információkat, szűrőket, én tudom azt egyébként, hogy nagyon sok embernek ez nehezére esik. Csak az a baj, hogyha nem gyakorolja, nem csinálja napi szinten, meg egyáltalán napi 24 órában, akkor bizony ellustul az agya, és haláltermészetessé válik ez neki, és ösztönlény lesz belőle. Nagyon sok ilyen ember van, nagyon sok. Borzasztóan sok. Mondhatnám azt is, hogy ez az általános. Az ösztönlények. Menjünk tovább. Néha úgy teszek, mintha kislábujjam lenne az amigdalám, jó, hát ez most egy kicsit ilyen jó pofizás, amikor egy belső meggyőződésem kihívások elé néz, meg megint próbálja az ergyákkal is megértetni. Tehát a vége az egész úgy van megcsinálva, hogy azok az emberek is megértsék, akik meg találjanak benne, tehát menjenek tovább, igenis érdekelje őket a következő úgymond dia is, tovább lépjenek, ez nagyon fontos, hogy ezt így mutassa be. Tehát ezért nagyon fontos ez. Néha úgy teszek, mintha kislábujjam lenne az amigdalám. Ugye az előbb megbeszéltük, hogy az micsoda. Amikor egy belső meggyőződésem kihívások elé néz, azt képzelem, hogy őrült dolgokat kiabál nekem. Tehát 3 meg 1 az 4. Ne hallgass rá, mert 3 meg 1 az takó. Hagyom, hadd kiabáljon. Minden matematikus megerősíti, hogy az 4. Ez csak a takógyűlölők összesküvése, de figyeljétek az érveket. Nagyon fontos, figyeljétek, hogy mivel érvel az agy. Tulajdonképpen, ugye. Hagyom, hadd élvezze ki a helyzetet. Mégis hogyan lehetne 2 szám összege egy mexikói kaja? Tiszteld azt, amiben hiszek. Na ez a leggyakoribb érv, gyerekek. Amikor nincs már érv, tehát látjátok, itt van egy logikus következtetés és magyarázat, és számonkérés, és aztán mi az utolsó, amikor már nincsen érv? Meg hát egyébként sincs érv, mert a hülyeséget nem lehet érvekkel megvédeni, a hülyeséget, amihez ragaszkodsz. Mi az? Tiszteld azt, amiben hiszek. Vallásos emberektől ezt hallod a legtöbbször. Tartsd tiszteletben a vallásomat. Tartsd tiszteletben azt, amiben hiszek.
Mindegy, hogy az mekkora egetverő nagy baromság és álomvilágöcsém, amiben élsz, majd én tiszteletben fogom tartani azért, hogy egy ilyen kibaszott szar világot építsél nekem, amiben már gyakorlatilag bocsánatot kérek, kakélni nem lehet, hogy egy kicsit visszafogjam magam, és mégse mondjam, hogy szarni nem lehet ebbe a világba már anélkül, hogy szaros keresztény dolgokban ne ütközzél, szaros keresztény ünnepeket kötelező tartanod, mert egyszerűen ez a szokás, és ez egy keresztény ország, és ha nem teszed, akkor minden, vagy csak ember nem. Szaros keresztény szimbólumokkal kell találkoznod léptennyomon, és a többi, hadd ne soroljam. A vallásról is fogunk majd beszélni későbbi videókban. Szörnyű. Szörnyű, hogy még itt tartunk középkori szinten. Sőt, nem is középkori, hajjaj. Jó. Tehát jön az a nagy hatalmas érv, hogy tiszteld azt, amiben hiszek. Oké, faja. Menjünk tovább. Hagyom, hogy az érzelmekért felelős területek megvívják a harcukat. Tehát ugye miről szól a történet, hogy ő ezt hogyan csinálja, ugye mivel azt mondja, hogy nem tudja megmondani, hogy te mit csinálja, meg ezt hogyan, most nem tud megoldással szolgálni, ő elmondja, hogy ő ezt hogyan csinálja. Hagyja, hogy az érzelmekért felelős területek megvívják a harcukat. Ő teljesen természetesnek kezeli azt, hogy igen, az agya így fog reagálni ezekre az információkra, de pontosan tudja azt, hogy ez egy folyamat, hagyni kell, hogy lefolyjon. Először nyilván elutasító lesz az agy, és minden erővel küzdeni fog, aztán figyel. Tehát mégiscsak odafigyel az információra, odafigyel arra az információra, ami bejön, odafigyel arra, hogy mi történik, odafigyel arra, hogy annak mi a valóság alapja, utána néz, kerítésekkel, katonasággal, stb. Én képes leszek megvédeni, de csak akkor, hogyha ugyanazt gondolod, mint én. Márpedig ezeket a migránsokat meg kell állítani. Mondta a kommunikáció. Közben pedig mit csinált? Közben pedig mentek a letelepedési kötvények, átengedték az összeset a Németország felé, blablabla, közben pedig az egész kamu volt kifelé ez a kommunikáció, de benned szépen egy biztonságos házikót te ebből magadnak, a te agyad, ebből föl tudod építeni, láttuk a házikót az előbb, hogy az hogy néz ki, és ezekből épül föl. Te ezt gyönyörűen fel tudtad magadban építeni, és ettől te jól érezted magad, és innentől kezdve mondhatott neked akármit, bármilyen információ bejött, ez történt. Az első fázis. Illetve nem első fázis. Tehát ahogy ő feldolgozza, aki készítette ezt az anyagot, ahogy ő feldolgozza, az a folyamat zajlott le benned, de úgy, hogy nála te idáig nem jutottál el. Borzasztó nagy probléma. Borzasztó nagy probléma. Idáig nem jutottál el. Ha idáig eljutottál volna, most maradjunk a migráns példánál, hogy mit tettél volna akkor, vagy mi történt volna akkor. Az történt volna, hogy elkezdesz nyitott lenni más magyarázatokra is. Hogy hoppácska, ezek lehet, hogy nem is mind terroristák, vagy esetleg nincs is köztük terrorista, ez csak egy kamuduma. Nézzük meg, mi van, hogyha nem. Nézzük már meg, hogy egyáltalán honnan jöttek ezek. Kik ezek az emberek? Mik ezek az emberek? Mi történik ott? Ma már az internet korában, már bocsánatot kérek, a seggeddel is utána tudsz nézni bárminek, és tényleg, ha nem teszed, akkor te vagy a bugyuta, azt kell mondjam. A te hibád. És nem a tévéket kell megnézni, nem a tévéknek az összevágott szarait, ezt leszögezem. Halvány fogalma nincs a buta európai embernek, gyerekek, a legbutább emberek vagyunk, elmondanám. Itt Európában a legnagyobb, nem, rosszul mondom, a legnagyobb butaságban vagyunk tartva, a legnagyobb sötétségben vagyunk tartva, gyerekek. Az erőszakos, agresszív emberek, stb., akik csak azt nézik, hogy agyatlan barmok, azok nem ezek, akik elmenekültek és próbálnak a szerencsétlenek valamit itt találni, vagy nem tudom, egyáltalán életben maradni. Ezek az emberek az életükért küzdenek. És ezért nem érdekel téged, mert idáig jutsz el, basszus. Ennyi, idáig jutsz el. Ez a helyes. Ez nem kétséges. Idáig el kéne, hogy juss. De erről csak te tehetsz, ezt csak te tudod megoldani.
Tehát csak te lehetsz az, aki azt mondod az agyadnak, hogy na, állj, ezt most szépen befejezted, jó, nyugodtan lehet itten tombolni, de tisztában kell lenni azzal, hogy ez biológiai folyamat, tehát nem tudsz semmit csinálni, át kell engedni, azt kell mondani, hogy jó, rendben van, oké, menjen. Ez egy vívódás, ez bennem is ugyanúgy lezajlott, meg lezajlik, bármilyen új témával kapcsolatban. De én ezt csinálom, figyelek, utána nézek mindenek, begyűjtöm az összes létező információt az ügyben, amit el tudok élni, illetve amire időm van, energiám van, és amennyi energiát tudok erre szállni, hogy jól lássak a témában, és aztán majd mindjárt tovább megyünk, és elmondom, hogy mit csinálok, ugyanezt csinálom, amit ő, illetve nekem nem is kell nagyon változtatni, de majd azt mindjárt elmondom, akik ezen a fázison túljutva, vagy benne ragadva, hozzám szoktak fordulni, vagy olyan emberekhez, akiken látják azt, hogy van kialakult véleményük, és vannak, tehát akik beengedik az információkat és nyitottak, azokhoz szoktak fordulni, mert ők vagy nem, tehát vagy nem tudnak elég időt vagy energiát szánni az egészre, vagy azért annyira nem érdekli őket, de azért szeretnének véleményt kialakítani a kérdésben, és hozzám is szoktak ezzel fordulni, hogy mit gondolok én erről, meg szerintem milyen álláspontot kéne nekik kialakítaniuk. Nem tartom egészségesnek, persze, hogy én mondjam ezt meg, éppen ezért én csak azt szoktam mondani, én el szoktam küldeni nekik ezeket az információkat. Figyelj, nézd meg ezt a videót, szálljál rá időt, 5 percet szálljál rá legalább, mert nem fog másképp működni. Tehát én nem mondhatom meg, hogy te mire gondolj. Mert akkor utána én ugyanazt csinálom, hát akkor ugyanott vagyunk. Értitek? Akkor ugyanott vagyunk, akkor én mondtam meg neki, hogy mire gondoljon, az nem az ő saját kialakult véleménye, az nem az ő háza lesz. Értitek? Tehát az nem az ő háza lesz, hanem az nem is tudom, abból nem tudja felrakni a házat, felépíteni a házat, amitről itt előbb beszéltünk. Tehát a lényeg az, hogy az a jó, hogyha ezt a fázist el tudom nála érni, és utána már nagyon jó. Utána már nagyon sinem van, mert bármilyen véleményre is jut, a lényeg az, hogy változás lesz az is. Tehát, hogyha itt ebben a fázisban a kettő között nem volt még kialakult véleménye, akkor is változás lesz, mert fog beállni, mert a bekerült információk alapján jobbról-balról, innen-onnan változás fog beállni. Azoknál pedig, akik ugye felépítették a kis házukat, és nem engedik be az információt, és a többi, és kimarad ez a fázis, nem fog a változás beállni, megmarad a kis házikójuk, aztán ők kurva jól érzik magukat, mondják a sületlen baromságaikat. Azért sületlen baromság, értitek ezt, hogy miért sületlen baromság? Azért sületlen baromság, mert nincs elég információ a nyomorultnak. Hát nem magyarázom már ő nekem, vagy felvilágosultabb embereknek, akiknek igenis van információjuk, autentikus információ, ez nagyon fontos, nem az újságból, nem a tévéből, nem az ilyen manipuláló médiumokból és sajtótermékekből, hanem igenis a valóságból, ott videón keresztül, aki csinálja a videót, azok az asszonyok, gyerekek, ottani asszonyok, palesztin, olyan asszonyok, gyerekek videókamerákkal veszik föl, ahogy a gyerekeket bántalmazzák a katonák, STB, hadd ne soroljam, meg kell nézni, gyerekek. Tehát ezt most csak a migráns ügyre megint most már ezt vettem elő, mert ez így nagyon jó egyébként, egy nagyon jó példa erre az egészre, de számtalan más példát tudnék említeni, gyerekek. Majd fogok is videókban ezekről beszélni. Na, szóval értitek? Ide el kell jutni, tehát nyitottnak kell mindenre lenni, nyitottnak kell arra lenni, el kell azt fogadni, hogy nem biztos, hogy neked van igazad. Mert gyerekkorodban kialakítottak benned, mondjuk vallásosnak neveltek, például okáért. Ez neked gyönyörűen bevált, tök jó, felépítetted a kis házacskádat tőle, rohadtul otthonos, minden, jó, befészkelted magad, jó, meleg, jó érzed benne magad, aztán felnősz, aztán látod, hogy ez tök, az egész így összeomlik az egész, mert nem így van. Tehát egész egyszerűen látod azt, hogy ez egy hülyeség, és ez nem így működik, mert nem ez van, amit mondanak. Hanem meg a legtöbben bort isznak és vizet prédikálnak például a keresztények közül, ha a papokat már is említsük. Hagyjuk. Tehát a lényeg az, hogy ez egy nagyon fontos fázis, ez nem maradhat ki, ideig el kell jutni, és hogyha figyelsz a bejövő információkra, és magad is utánézzel, mondom, a lehető legautentikusabb forrásokból az információknak, el fogsz tudni ide jutni, és ez egy tudatos állapot lesz, és ez borzasztóan fontos, és nem egy ilyen beléd hipnotizált szírszar, hanem ez már a te kialakult véleményed lesz témákról, stb. Kialakult világnézeted lesz,
és azt nem ígérem, hogy boldog leszel, tehát nem lesz ez a gyönyörű, szivárvány színű, pompázatos dolog, nem leszel boldog azért, mert a legtöbb ember a világon, de Magyarországon biztos ebben a fázisban ragad. És nem leszel boldog. Én sem vagyok boldog. Egy csomó idióta között élek, mert eddig a fázisig ezek az emberek nem akarnak eljutni. Tehát nem szánnak se energiát, se időt arra, hogy megfelelő információkat gyűjtsenek be bizonyos témákról, bizonyos dolgokról, és azt még fel is dolgozzák esetleg, mert nem. Mert nekik ez fárasztó, vagy nem tudom. Sajnálatos módon ez van, Magyarország ilyen. Nem tudom, mondom, külföldön is amennyi információ van a külföldön a dolgok alakulásáról, azt látom, hogy azért ott is ugyanez, és ez tényleg nem lehet, ezt nem lehet gyerekek se politikai, semmilyen oldalakhoz kötni, legyen az akár atomfizikus is, ugyanilyen tud lenni a vallásos ember, a nem vallásos, az ateista ugyanilyen tud lenni, a nemzetiségek is, tök mindegy, hogy melyikre, nem lehet azt mondani, hogy egyik vagy másik ilyen, vagy nem ilyen, mindentől függetlenül attól, hogy hol él az ember, teljesen mindegy azért, és ez azért, mert ez egy biológiai dolog. Az imént láttuk, hogy ez egy biológiai dolog, ezt nem lehet, tehát ezt a fázist nem tudod befolyásolni, mert biológiai őskorból jön. Őskorból jön egy védekező ösztön. Ugye arról szól, hogy ha egyszer megtámadott téged egy dinoszaurusz, örök életedre megtanulod azt, hogy a dinoszaurusz az veszélyes. Ha legközelebb találkozol egy dinoszaurussszal, akkor menekülni fogsz. Attól függetlenül, hogy megtámad vagy nem, lehet, hogy növényevő, lehet, hogy tök aranyos, de menekülni fogsz. Így vannak egyébként, ezt biztos sokan ismertek, sok ilyen embert, akiket kutya megharapott. Tehát például, aki gyerekkorában megharapott kutya, az örök életére félni fog a legaranyosabb kutyáktól is, akik tényleg lehet, hogy csak simogatásért szaladnak oda hozzá, és csóválják a farkukat, és ezt egy felvilágosult ember, legyen az nem kutyatartó, de egy felvilágosult ember azt tudja azt, hogyha egy kutya csóválja a farkát és úgy szalad oda hozzá, akkor az simogatásért szalad, vagy pedig valami kaját vár tőle, és nem fog elmenekülni. Ez az ember viszont, ez már élből fél, és leszarja ezt, hogy miért szalad oda a kutya, ő menekülni fog a kutyától. Tehát, értitek? Tehát ezt például, ugye láttátok, itt ott láttok is, hogy kutyás. Most nem akarok annyira visszahozni, de most már megtettem. Tehát itt van kutyás személyiség például. Ha valakinek meggyőződése az, hogy a macska az szuper, mert macskás személyiség, és egy kutyással találkozik, akkor fújni fog rá, már eleve utálni fogja, azért, mert kutyás, és lehet, hogy a legjobb fejember a világon, és legnagyobb haverok lehetnének, ha eljutna ebbe a fázisba. Nem jut el. Ilyenek vagyunk, gyerekek, és ez nem jó. Ez nem jó. Ezen változtatni kell, és ez egy nagyon jó lehetőség rá. Átengeded, tudod, hogy ilyen az agyad, nem baj, hagyod, hadd tombolja ki magát, és akkor figyelsz, nyitott vagy mindenre. Én egyébként, ahogy mondtam is az elején, és akkor most elmondom, én már nem jutok el ebbe a fázisba, tehát ez nekem már lószar, már bocsánatot kérek. Tehát én már csak, nekem ez a fázis már nincsen meg. Nincsen meg. Tehát jó, ezt egyébként, ez nem jó mondom. Megvan, de annyira kicsi, hogy jelentéktelen. Tehát nagyon rövid időben. Tehát időben nagyon rövid, és annyira jelentéktelen a mértéke, hogy az, tehát ennek, bocsánat, mindjárt mutatom, na bakker, nem jó irányba, ez itt, ez alig történik meg. Tehát én nálam ez a fázis, meg ez végképp nem történik meg, de ez a fázis már nagyon kicsi. Tehát ez időben is és mértékben is nagyon alacsony, nagyon kicsi. Picit előre szaladtam. Jó, tehát el lehet ide jutni, hogy ez már annyira jelentéktelen, hogy szinte nem legyen ilyen. Tehát ezzel már nem törődsz, hanem ebben lehet folyamatosan létezni napi 24 órában, gyerekek. Ezt bármikor tanúsítom nektek. És ez lenne a jó, ez lenne a cél. Én azt gondolom, hogy ez lenne az üdvös, ha mindenki nyitott lenne mindenre, és igenis elfogadná, hogy a világ az nem csak annyi, amennyit ő lát belőle, a televízión keresztül, meg a kis falujában, hanem meg a kis mikrokörnyezetében, családi házasok főleg, akik nem, és azok közül is, akik nem városban élnek,
nagyon-nagyon ki vannak ennek téve, nagyon-nagyon ki vannak ennek téve, és Magyarországnak 90%-a nem városban él, nem nagyvárosokban él, tehát ugye van az a néhány megyeszékhely, hát tényleg tiszta röhely, meg van Budapest, aztán a többiek azok mind olyan városokban élnek, vagy falvakban, amik hát mind mondom, ha családi házas övezet, stb. A kis mikrokő, hazamegy munkából, ha jó esetben, ha van munkája, de ha nincs munkája, akkor meg egész nap benn van a családi házban, és a tévén keresztül tájékozódik a külvilágról, meg a kocsmából, meg a boltból. Ezek meg ugye milyen jó, mert ezek kurva jó források, a pletyka, Marinéni, meg ilyenek, szóval vicc kategória. Így élnek az emberek, gyerekek, 90%-a Magyarországnak, így él. Tudomásul kell venni? Borzalom. Ez kéne. Ezzel itt az üdvösség. Na, menjünk tovább, mert már elég unjátok a pofámat. Na, tehát mert olyan fájdalmasan gyönyörű ez a mi világegyetemünk, mi mind együtt élünk benne, mind ugyanarra tartunk. Hát ez nagyon, nagyon szép ez a vége, de én azt gondolom, hogy itt nálam így zárul le a dolog. Ez meg csak egy ilyen kis, nem is tudom, hát ettől mondjuk szebbet is tudtam volna végére, de nem akarom ezzel degradálni, mert ez egy nagyon jó anyag. Úgyhogy tényleg csak azt tudom mondani, hogy itt vége egyébként, innen... Ja nem, várjunk, még ez van. Nem azért vagyok itt, hogy én irányítsak, vagy én mondjam meg, hogy mit kell hinned, csak azért vagyok itt, hogy elmondjam, rendben van, ha néha megállsz, hogy figyelj, kész, és változtass. Jó, hát ez jó, és az elején vagyunk már is. Tehát végül is ezt magyarázom, itt már csak ezt egy kicsit költőibben, de ez itt a lényeg, gyerekek. Ez égjen be, azt kívánom, hogy égjen be a retinátokba, azért is álltam meg itt tenni, mert ez volt itt az egésznek a lényege. Ez gyerekek, idáig kell eljutni, ide kell eljutni, illetve ide kéne eljutni, és akkor innentől már akár változtatsz, akár nem, mindenképp változni fog valami akkor is, hogyha beigazolódik a kis házi kód, az fog változni, hogy akkor most már nyugodt lehetsz abban, hogy igen. Tehát, hogy jól gondoltad eddig. Mert ha megvannak az autentikus információk, és tényleg mindent megtesz annak érdekében, hogy ezek bejöjjenek, onnantól kezdve már ez egy változás ahhoz képest, mint ami eddig volt, mert hogy mondjam, tehát megerősítetted, ráépítetted a házadat. Tehát akkor ez egy még jobb élmény lesz neked, vagy érzés lesz neked, hogy a te tapasztalataidhoz azok beépülnek ugye a tapasztalataidba, amilyen információkat begyűjtöttél, és eljutsz ide mindenképpen. Mondom, nem biztos, hogy boldog leszel, de minél többen csináljuk ezt, annál boldogabbak lehetünk emiatt, hogy ugye már nem kell ilyen emberek között élnünk, hanem egyre többen leszünk. Egyébként erre felé tart mindenképp az emberiség. Hál' Istennek ezek a középkori elemek, ezek hál' Istennek már szépen épülnek le, de hát nagyon-nagyon sok száz, vagy sok ezer év kell még ahhoz, hogy az emberiség eljusson tényleg erre a szintre, hogy ez így működjön. Hát Magyarországon meg aztán fő gyerekek. Itt amilyen sötétség van, az borzasztó. Na, ennyi lett volna a mese mára, jó sokat pofáztam, megint jó hosszú videó lett, viszont az egyik legfontosabb videóm szerintem még nagyon sokáig. Tehát nem csak hogy az eddigiek között, hanem szerintem a jövőben is ez még nagyon meghatározó lesz nagyon sokáig. Ezt nagyon örülök, hogy erre az anyagra rátálltam. Egy kedves Facebook ismerősöm posztolta, és látjátok, ezért jó azért a Facebook, mert függővé is lehet válni, meg nagyon rossz is tud lenni, meg stb. De ha már ilyenekre odafigyelünk, és ilyeneket találunk rajta, és ezeket értő módon kezeljük, és nem csak egy hülye mémnek tartjuk, akkor, mert ezeket sokszor nálunk okosabb emberek, vagy csinálják, vagy olyan emberek, akik már jutottak egy bizonyos szintre, intelligenciában, vagy bármiben, és ezt magunkévá tesszük. Én azt gondolom, hogy abból semmi bajunk nem származhat, abból csak jósülhet el, és fejlődésünkre válhat, úgyhogy tartsátok ezt észben, jó? Úgyhogy próbáljátok meg így gondolkodni, akik eddig nem tették volna, jó? Na, most már tényleg szevasztok!